Huechesa ja ta redatosa huacha wisbi chua hua huarte senchin u ia chuate serefa redator genna huacha ne huasi huachasa humana ja aucha huese. Üdvözlök mindenkit az Ezüstvászon második adásában. Én Takács Botond apafej vagyok. Volt szerencsém megnézni az új Predator filmet, a Predator halálbolygót, és gondoltam beszélhetnénk róla egy kicsit, hogy el tudjuk dönteni abszolút filmszínházról, vagy pedig egy jó rusnya féregről van szó. De rusnya, egy féreg vagy te. A Predator franchise-t mindig is egy kicsit hányattatottabb sorsúnak éreztem, mint az Alien-t. Abszolút jól indult a széria az első két filmmel, de nagyon óvatosan bánik Hollywood azzal, hogy mikor jelentenek be egy újabb epizódot, és hogy kinek adnak elég pénzt arra, hogy ez elkészülhessen. Sok-sok évvel a Predator 2 után jó döntésnek bizonyult Antal Nimrod, aki 2010-ben a Predator című folytatást megrendezte, de 8 évvel későbbi Shane Black-es próbálkozás már kevésbé volt sikeres. Hey, autistangli! Hát te mi akarsz lenni? Hagyjatok békén! Vagy mi lesz? 500-szor megmosod a kezünket? Aztán pár évvel ezelőtt, még a szokásosnál is nagyobb óvatossággal, kizárólag streamingre megjelent a Preda, ami az amerikai őslakosos settingével eléggé erőteljes vérfrissítést hajtott végre a Predator franchise-on, mindezt úgy, hogy az eszenciáját és az alapvető felépítését a klasszikus Predator filmeknek meghagyta. A Preda sikere után nem csoda, hogy a Disney látszólag úgy döntött, hogy teljes mértékben annak rendezőjére, Dan Trachtenbergre bízza a Predator IP-t, és rövidesen bejelentésre került egy antológia animációs film, szintén streamingre, illetve egy mozifilm, Badlands címen. Most novemberben végre elérkeztünk oda, hogy ez a mozifilm megjelent, amit valószínűleg sok rajongó nagy érdeklődéssel várt, mert szerintem sok Predator fan megtalálja Dan Trachtenbergben azt a rajongó szellemiséget, és érződik egyfajta megalapozott bizalom felé. Akkor nem maradt más, nézzük is meg, hogy sikerült-e Dan Trachtenbergnek egy csillagos ötös házi feladatot nyújtani a fanbase felé, vagy pedig sok év után újra csalódnunk kell. A halálbolygó alapsztoriához nyitottan kell hozzáállni, ugyanis még az előző két iterációhoz képest is elég sokat változtattak az alapformulán. Nem szimplán arról van szó, hogy egy vagy egy csapat embernek egy újabb szokatlan környezetben kell megküzdeni egy jaucsával, itt magán a jaucsán van a fókusz. Dek a központi karakter neve, aki bizonyítási vágytól és bosszúvágytól egyaránt vezérelve elindul a Genna nevű veszélyekkel fűszerezett bolygóra, hogy egy addig levadászhatatlannak vélt trófeát tudjon hazavinni szülőbolygójára, a Yautja Prime-ra, amivel népe ősi szokásaihoz híven végre ő is beavatott Yautjává válhat. Hamar kiderül számára, hogy a halálbolygó még annál is több veszélyt és váratlan helyzetet hordoz magában, mint gondolta, és a vadászathoz vezető úton egy különös utitásra is talál egy szintetikus vagy android lány személyében, akinek itt léte mögött egy egyenlőre ismeretlen motiváció áll. A szokatlan páros olykor egymást cukkolva, de leginkább egymást segítve próbál eljutni célukig, és a kérdés az, hogy vajon kiderül-e, hogy a szintetikus Tia mit akar elérni Dek segítségével, és a fiatal Yautjának vajon sikerül-e megszereznie első és meglehetősen nagy trófeáját. Nem leszek szemét, megállok, hogy ne spoilerezzek, és térjünk rá inkább a film különböző aspektusaira. Először is egy pár szót a karakterekről. Meglehetősen jól működik ez a szokatlan páros, de a két karakter külön-külön és zseniális. Akármennyire is furcsa ez egy Predator filmtől, de Deknek saját személyisége van, és még egy áramvonalas és jól megalapozott jelenfejlődésen is végigmegy a film során. Az eddigiekhez képest elég sok infót kapunk a szülőbolygójáról, népének, a jautsáknak a kultúrájáról,
és a technológiai fejlettségükről, és ami a legfontosabb, hogy tiszta képet kapunk arról, hogy mennyire intelligens fajról van szó, amire eddig nem túl konkrétan volt szó, volt pár jelenet a korábbi filmekben, amikor utalva volt erre, stratégiai megfontolások, meg stb., de itt most tisztán láthatjuk. Az tiszta sor, hogy a jaucsák nagyon okosak, de a film azt a témát is boncolgatja, hogy mennyire fejleszthető az érzelmi intelligenciájuk, vagy nem megszokott környezetben kell boldogulniuk. A szintetikus Tia karaktere pedig azért izgalmas, mert az Alien franchise-ból eddig megismert Weyland utáni androidokhoz képest jelentősen más személyiségjegyekkel rendelkezik, és motivációi eltérnek attól, mint amit például Ash-nél vagy Davidnél láthattunk. Két fontosabb szereplők között a dinamika és a kémia nagyon jó, és ami a legmeglepőbb, hogy nagyon vicces a film. Nem gondoltam, hogy úgy fogok beülni a halálbolygóra, hogy majd végig fogom röhögni az egészet, de azt kell, hogy mondjam, hogy nem teljesen tájidegen egyébként a humor ebben a világban. Ezért nem kell megijedni, nem vígjátékról van szó, ez egy ízig-vérig a szó legszorosabb értelmében vett akciófilm. Nem hosszú a mozi, de végig pörög, és a Genna élővilágának a változatosságát, illetve a Predator fegyvereket is a lehető leglátványosabb és legkreatívabb módon használja ki. Viszont nem csak az akció koreográfiáján látszódik, hogy volt pénz erre a filmre, hanem a vizuális effekteken is. Jelenlegi infók szerint a halálbolygó kb. 40 millió dollárral került többe, mint a Préda, ami nem kicsit szembetűnő, mindkét főszereplő CGI-jal van feltuningolva, de az idegen állatok és növények vizuális effektjei is nagyon jók, nem esnek le a képernyőről. És ez a plusz büdzsé arra is jó volt, hogy a Préda javarészt gerilla vagy kevés karakterrel operáló akciójelenetei nagyszabású és sok szereplőt megmozgató képsorokra legyenek cserélve. Na de azért nem kell teljesen búcsút mondanunk a Predator filmekre jellemző bujdosós, gerilla harcos jeleneteknek sem, sőt, a filmnek van egy nagyon okos koncepcionális húzása, ami ezt az aspektust kifejezetten elősegíti. Ehhez viszont egy nagyon picit bele kell mennem a részletekbe. A történettel kapcsolatban nem fogok spoilerezni, csak egy kicsit jobban árnyalni szeretném, hogy hogyan nyúltak hozzá a Predator karakteréhez. Szóval a film felénél lett számomra teljesen tiszta, hogy a hatalmas csavar a koncepcióban az, hogy Dek most nem a Predator első részében látott Jaucsát képviseli, hanem pont, hogy Dutchot, Schwarzenegger karakterét. Ugyanolyan kiszolgáltatott helyzetben van, ugyanolyan jól át lehet érezni, hogy milyen nehézségeken kell átmennie, és előbb-utóbb ő is csak úgy tudja legyőzni ellenfeleit, ha eldobja a modern fegyvereit, összesározza magát és gerilla harcos üzemmódra vált. Szerintem ez a legeslegnagyobb erénye a filmnek. Sikerült egy ennyire nagy dolgot meglépnie, teljesen a feje tetejére állítani azt, amit eddig a Predatorról tudtunk. Soha nem gondoltam volna, hogy ez működhet, de a halálbolygó után azt mondom, hogy ez bizony egy organikus továbbfolytatása annak az újító hullámnak, amit a Préda elindított, és meg kellett lépni ezt a merész lépést ahhoz, hogy az egész széria továbbra is releváns és friss tudjon maradni, és természetesen, hogy tovább tudjon fejlődni. Én nagyon nagy rajongója vagyok az Alien Predator franchise-nak, hogyha szabad őket így együtt emlegetni, és ezt a filmet megnézni ugyanolyan üdítő és euforikus élmény volt számomra, mint tavaly az Alien Romulust. Jó látni azt, hogy a kedvenc filmes szériáim tudnak egyszerre okosan és tiszteletteljesen nyúlni az eredeti epizódokhoz, miközben látszólag sikerül megújulniuk is. Végeredményben ez talán magára az életre is érvényes lehet. Soha nem szabad elfelejteni, hogy honnan jöttél, de eljön az a pont, amikor teret kell adni a megújulásnak és a fejlődésnek. És végszóként, Predator oldalon ott van a rajongói lelkületű és kreatív Dan Trachtenberg, és Alien oldalon pedig ott van a tehetséges és horror mágus Fede Alvarez. Lassan azt kell, hogy mondjam, készen állunk arra, hogy 20 év után újra összeeresszük a xenomorfokat és a jaucsákat. Léci! Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt az adást, hogyha tetszett, ne felejtsetek el lájkolni, feliratkozni, kövessetek be Instagramon, hogy ne maradjatok le az újdonságokról, és kapcsolódjunk össze Letterboxdon, hogy tudjunk csámcsogni egymás értékelésein, minden megtalálható a leírásban. Ha pedig megnéztétek a Predator halálbolygót, nagyon szívesen elolvasnám a véleményeiteket róla, írjátok meg kommentben, illetve
Kíváncsian várom, hogy ti nyitottak lennétek-e egy új Alien vs. Predator filmre. Köszi még egyszer, találkozunk legközelebb, valószínűleg egy kis kiránduláson.